te beszéded, megújtja életed, Uram, érj is meg, és a te szellemed betölti a szívemet, Uram, oly jó vagy te hozzám, dicsérlek szüntetlen. Legyen az Úr élő,
Oh,
Szükségem van rád.
Szeretettel eléd a szívem, legmélyebb.
szívem leg mély, hűséget megőrzi utam, velem vagy mindig. Köszönjük Istenünk, hogy ez a te ígéreted, hogy mindig velünk vagy. Lord God, we thank you that this is your promise, that you will always be with us. És hogy te nem vagy képes arra, hogy elhagyjál minket. And that you are incapable of leaving us by ourselves. És köszönöm, Uram, azt a tudatot, hogy bármit elveszítünk, és már semmit nem marad, akkor te ott vagy mellettünk. And Lord, thank you for this knowledge that even if we lose everything that we have, you will always be there for us. Köszönjük ezt a kiváltságot, hogy ismerhetünk téged, hogy te megszólítottál minket és elhívtál. Lord, thank you for this privilege that you have called us and that you have spoken to us. És most Uram, itt vagyunk előtted a te jelenlétedben. And Lord, here we are before you in your presence. És várjuk, hogy megszólíts minket. And Lord, we long for you to speak to us again. Hogy életet adj a te szavad által. And that you would give us new life by your word. Kérlek, hogy nyisd meg a szellemi fülünket és szemünket, hogy lássunk és halljunk téged. So Lord, we ask that you would open our spiritual ears and eyes that we might hear and see you. A te nevedben, Jézus, amen. In Jesus name. Amen. Na szuper, ha van Bibliátok, akkor légy szíves, nyissátok ki Márk evangélium a 12. részénél. So if you have your Bibles with you, please open at Mark chapter 12. Ugye azt csináljuk minden vasárnap, hogy tanulmányozzuk Márk evangéliumát most. So recently we have been studying the Gospel of Mark on Sunday mornings. Mert fontos nekünk Isten igéje. Because the word of God is important to us. Azon keresztül formál minket, meg ezeket az igazságokat beépítjük az életünkbe. Because God is able to transform our lives through his word and we are able to build these truths into our life. Szóval ma is ezért is jöttünk ide. So this is one of the reasons why we are here this morning. Hogy dicsőítsük Istent és tanulmányozzuk az igéjét, ami életet ad. We are here to worship God and to study his word. That gives us life. De mielőtt ezt megteszitek, but just before we do this, képzeljétek el, hogy drága Hellinger Andrisunk, so our worship leader, Hellinger Andris, Sárbogárdon vezet dicsőítést, és ott fog tanítani is. This morning he's in Sárbogád, in another place where he's leading worship and speaking as well. Balú, meg Kaproncai Balázs, and Balázs Kaproncai. Ő pedig Tatabányán tanít most. Is speaking this morning in Tatabánya. És utána megy Gárdonyba tanítani. And then he will speak later on today in Gárdony. Ez így együtt van csomagba. So this is a whole package. Szóval mit szólnátok, ha imádkoznánk értük? So how about we pray for them just now? Atyán, köszönjük neked ezeket a lehetőségeket. Father, we thank you so much for these opportunities. Köszönjük azt, hogy a gyülekezetünk szolgálhat más gyülekezetek felé. We thank you that our church is able to minister to other congregations. És arra kérünk, Uram, hogy áld meg Andrist, áld meg Balut. And Lord, we ask that you would bless Andris and Balu this morning. Atyám, add, hogy így jól érezzék magukat ott a szolgálatban. And Lord, give them a good time while they minister. És kérlek, add meg, hogy fölépítsenek másokat, és ők is fölépüljenek. And may they themselves be built up by their service and others around és them. És vigyázz rájuk az úton, ahogy mennek ide-oda. And Lord, please care for them on the way as they are driving around. És imádkozunk magunkért is ma reggel. And Lord, we want to pray for ourselves as well. Szeretnénk megragadni minden igazságot, amit mondani akarsz. Because we want to take hold of each or every truth that you tell us. Kérlek, segíts most megalázni magunkat az igéd előtt. So Lord, help us to humble ourselves before your word. Félrerakni minden mást. Help us to set everything else aside. Szeretnénk rád figyelni Jézus a lábaidnál ülni. Because Jesus, we want to just focus on you as we sit by your feet. És látni azt, hogy mi az, amit nekünk akarsz mondani ma. And Lord, we want to truly see what you want to show us. Köszönjük, hogy az igéd az tényleg az élet és az igazság. And Lord, we thank you that your word is truly life and truth itself. És így ülünk előtte, vagy állunk előtte. And so this is how we come before it just now. Jézus nevében kértünk. In Jesus name we asked. Amen. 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 Akkor már valószínű ott vagytok a 12. fejezetben. So hopefully you have your Bibles open to chapter 12 already. Ahogy nézed ezt a fejezetet, ez a fejezet a kérdések meg
a támadásoknak a fejezete. So as we are looking at this chapter as a whole, you see that this is full of kind of attacks towards Jesus and questions. És hála Istennek látunk nagyon erős kijelentéseket Jézustól a támadások meg a kérdések miatt. And thankfully, because of all these attacks and these questions that Jesus is facing, he's also revealing a lot of himself to us. És az elmúlt órán arról láttunk egy erős példázatot. And last week we have seen a very strong passage. Hogy senki ne követelje magának Isten szőlőskertjét, ugye, ami Izrael. The parable was about a vineyard that none of us should be taking a hold of or demanding. Hogy ne gondolják, hogy uralkodhatnak rajta. That people shouldn't think that they can take control of it. Mert ez Istennek a szőlőskertje. Because this vineyard is God's alone. És néztük, hogy ő ültette, ő nevelte fel. And we saw how God had planted this vineyard and he was the one who provided for it. Ő az alapja és ő az irányadója. He's the foundation of it and he's the guide to it. Szóval Jézus Izrael vezetőire így rákérdezett, hogy mit gondoltok? Nem fog jönni Isten és elveszi, ami az övé. So Jesus asks the leadership of Israel, he says, you know, do you not think that God will come and take what is rightfully his? És tanultunk arról, hogy mi Istené vagyunk, a gyülekezet az Istené, nem embereké. And we also learned that we as a church and as a congregation, we belong to Christ as well, and we don't belong to men. Te az övé vagy. That you belong to him. Neki tartozunk felelősséggel azzal, hogy arról, hogy gyümölcsöző életünk legyen. And so we are only responsible, or we only owe him responsibility that we might have a fruitful life. És nagyon jó az, hogy ő ehhez mindent előre elkészített, amikben járjunk, jó cselekedeteket. And it's really great for us that as we read that he has already prepared all the good works for us. Nem csak arról szól az egész, hogy megmentett minket, és aztán mondta, csá, mennybe találkozunk. So it's not just about God giving us salvation and then leaving us alone and says, okay, we'll see you in heaven. Nem, ő adott nekünk, mindent odaadott nekünk, hogy gyümölcsöző életünk legyen. Instead, he has given us everything that we might need for a life full of fruit. És előkészített nekünk jó cselekedeteket, amiben járjunk. And he has pre-prepared good works for us to walk in. Szóval a mai órának a címe is aktuális, adjátok meg az Istennek, ami az Istené. So our title this morning is give to God what is God's. És ez, igen. Mm-hmm. Igen. Ez a legfontosabb nekünk. And this is what is most important for us. Hozzátartozunk. That we belong to him. Te hozzátartozol. That you belong to him. Add oda neki, ami az övé. So you should give to him what rightfully is his. És ez szerintem sokkal többet mond, mint ez az egyszerű ilyen mondat. Csak gondolkozzatok el ezen majd. And I think if we consider this a little bit deeper, I think there is so much more to it than just the sentence itself. Szóval Efézus 2:10. So we read in Ephesians chapter 2. Mert az ő alkotásai vagyunk, akiket Krisztus Jézusban jó cselekedetekre teremtett, amelyeket előre elkészített az Isten, hogy azok szerint éljünk. For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Az ő alkotása, más szóval, az ő remek művei vagyunk, képzeljétek. It says we are his workmanship, his creation or his masterpiece. És mi azokra lettünk elkülönítve, azokra a dolgokra, amiket nekünk előkészített, jó cselekedeteket. And we are set aside, or we are set apart for these good things that he has already prepared for us. Szóval gondolkozz el azon, hogy Isten képmására lettél teremtve, az övé vagy. So just consider it for a second that you are created in God's image and you belong to him. És arra lettünk teremtve, hogy vele legyünk közeli kapcsolatban, nem valami más dolgokkal. And we have been created to have a close and intimate relationship with him instead and not other things. Jézus a 118-as Zsoltárt idézte az elmúlt alkalmunkon. And in our passage last week, Jesus was reciting a passage from Psalm 118. Így hangzik. Which sounds the following. Az a kő, amelyet az építők megvetettek, az lett a sarokkő. Az Úrtól lett ez, csodálatos a mi szemünkben. The stone that the builders rejected has become the cornerstone. This is the Lord's doing. It is marvelous in our eyes. Jézus egy olyan zsoltárból idézett nekik, amit ők is messiási zsoltárként fogadtak el. So Jesus was reciting a psalm here that they themselves had accepted as a messianic psalm. És ezt a zsoltárt önmagára alkalmazza Jézus itt.
And then he's using this same passage to talk about himself. És még ami érdekes, hogy állítólag, amikor vonultak be Jeruzsálembe az ünnepen. And then just an interesting note here, as they were going into Jerusalem at the time of the festival. Ezt a zsoltárt énekelték, így válaszolgatva, miközben Jézus jön be Jeruzsálembe. As Jesus is entering into Jerusalem, the people around him were singing this very psalm, kind of singing to each other. Jézus azt mondja nekik, hogy nem olvastátok ezt a zsoltárt. So Jesus is literally saying, did you not read this this psalm? Ez nem csodálatos a szemeitekben, amit Isten csinál? What God is doing right now, isn't that marvelous in your eyes? Mert Isten csinálja ezt. Because it is God's work. El fogjátok utasítani, amit Isten csinál? So will you then just deny what God is doing here? Reject it? És Jézus erre válaszol nekik, hogy erre mondja azt, hogy ha ez a kő rád esik, az össze fog zúzni. And so this is why Jesus is saying is that if this stone falls on you, it's going to crush you. Ha elutasítod Istent, az össze fog zúzni téged. And so if you keep rejecting God, at the end it's going to destroy you. Annak ellenére, hogy ugye látod, hogy mi az igazság. Even though you might see the truth out there. Ha elutasítod Istent, el fogsz veszni. But if you keep rejecting him, at the end you will be destroyed. De Jézus azt mondja, aki erre a kőre ráesik, az össze fog zúzódni. And then Jesus says, if you fall on top of this stone, then you will be bruised. Hogyha a kezébe esel, persze meg fogsz törni, de élni fogsz. If you fall into the palm of his hands, you might be bruised, but you will be alive. Ha megengeded neki, hogy munkálkodjon az életedben, meg fogsz törni, de élni fogsz örökre. If you allow him to work in your life, you might be bruised in the process of this, but you will be alive forever. És pontosan értették, hogy Jézus mit mond nekik. And these people knew exactly what Jesus was talking about. Ezt olvasod a 12. versben. So we read in Mark chapter 12, verse 12. Ekkor szerették volna elfogni őt, de féltek a sokaságtól, rájöttek ugyanis, hogy róluk mondta a példázatot, ezért ott hagyták őt és elmentek. And they were seeking to arrest him, but feared the people, for they perceived that he had told a parable against them. So instead they left him and went away. Pontosan értették, hogy itt egy döntés előtt állunk. So they were very so they understood clearly that we are facing a decision here. És lehet, hogy te is így vagy vele ma reggel. And perhaps you are sitting here feeling the same way this morning. Pontosan érted, hogy döntened kell. You know very well that you have to make a decision. De nézd őket, ők inkább elmentek, ott hagyták. But instead of making one, what they choose to do is just walk away. Nem megtértek annak láttán, hogy látták a messiási zsoltárt, meg a proféciát. Even though they saw the prophecies being fulfilled and this messianic psalm being sang around them, they just decided to walk away. Hanem azt olvassuk, hogy inkább jobban elkezdtek dolgozni rajta, hogy valahogy elkapják Jézust. So instead of repenting, they started working harder on arresting Jesus. De gondolkodniuk kellett, mert a nép körében nagyon népszerű volt Jézus. But they had to really think about how to go about doing this because at this point Jesus was very popular among the people. Ők messiásként fogadták, és ők messiási dalokat énekeltek neki. The people welcomed Jesus as the Messiah and they sang these messianic songs to him. És persze pár nap múlva majd azt kiabálják, hogy feszítsd meg, de itt ők messiásnak gondolták Jézust. And of course we know that in a few days time they will shout crucify him, but at this point he's still very popular among them. 13. vers. Verse 13. Elküldtek hozzá a farizeusok és a Herodes pártiak közül néhányan, hogy szóval csalják törbe. And they sent to him some of the Pharisees and some of the Herodians to trap him in his talk. Arra próbálják kényszeríteni majd Jézust, hogy mondjon valami figyelmetlen kijelentést, ami majd elítéli. So they're trying to force Jesus to say something that might be used against him. Azt szerették volna, hogy rossz helyzetbe kerüljön valamelyik nép előtt, mindjárt mutatom. So they wanted to kind of trip him up and put them in a position where he would be judged by either a group of people. Szóval látod a gondolkozásukat. So you see his way or their way of thinking. A közvélemény tartotta vissza őket, hogy rátegyék Jézusra a kezüket. It was the popular opinion that held them back from just capturing Jesus right there. Szóval most megpróbálják ellene fordítani a közvéleményt. So now instead they try to get the popular opinion against Jesus. És megpróbálják rávenni Jézust valami hibára, egy nagyon jó kérdéssel, egy okos kérdéssel. And they go up to Jesus and they try to trick him into saying something with a very clever question here. Hogy próbáljon
próbálják odavinni, hogy egyetértsen a rómaiakkal, vagy egyetértsen a zsidókkal, és akkor mind a kettő nép ellene fordul. So they are trying to get Jesus to say something that is in alignment with the Romans or in alignment with the Jews, but then either way he would be at fault. És az a kifejezés, amit itt olvasunk, hogy törbe akarták csalni. And there's this expression here at the end of the verse that they tried to trap him. Egyébként csak itt fordul elő, de arra használták, hogy amikor a vadállatokat el akarják kapni és megölni. So in the original text, this is the only time where it occurs in the Bible. It means, or it refers to, trying to trap or capture a wild animal. Szóval ez itt a cél, hogy elkapjuk Jézust és megöljük. So this is their intention behind this here, is to capture him and to kill him. Folytassuk. Let's move on. Oda mentek tehát, és így szóltak hozzá. Nézzétek ezt a nyájasságot. And they came and said to him, and just look at this kind of flattery that they show him. Mester, tudjuk, hogy igaz vagy, és nem tartasz senkitől, mert nem veszed figyelembe az emberek tekintélyét, hanem az igazsághoz ragaszkodva tanítod az Isten útját. Szabad-e adót fizetni a császárnak, vagy nem? Fizessünk-e, vagy ne fizessünk? Teacher, we know that you are true and don't care about anyone's opinion, for you are not swayed by appearances, but truly teach the way of God. So is it lawful to pay taxes to Caesar or not? Should we pay them or should we not? Beteg, nem? This is kind of sick, isn't it? Mester. Igaz van. Teacher, you're true, you're honest. Szinte így látom az egészet, hogy ki van találva. I can just see it unfolding, you know, in front of me as they. De először nézd meg, hogy az az érdekes számunkra, hogy kiket küldenek oda. But the first thing we should note here is the people that are sent to Jesus. Hogy ki fog össze itt Jézus ellen? Who are the people who are uniting against Jesus here? És azért érdekes, mert igazán a farizeusok meg a Herodes pártiak utálták egymást. And why this is interesting for us is because these two groups of people, the Pharisees and the Herodians, were actually in hatred towards one another. De itt a közös ellenség, úgyhogy létrejön egy szövetség, mert van egy közös ellenség. But now finally they have a common enemy, so of course they unite against him. Szóval ez egy nagyon rossz szövetség. So this is a very bad union between them. Mert a közös gyűlöletre épül, és hadd álljak meg itt egy picit. Because it is built on hatred of someone in common, and this is something we should consider. Ez emberi dolog, kísértve leszel vele. This is something that is, humanly speaking, a common temptation. Talán már hallottátok ezt, az ellenségem ellensége a barátom. And you might have heard this phrase as well, that my enemy's enemy is my friend. Még akkor is, ha amúgy ki nem bírom, el nem viselem. Even if I myself don't really like that person as an individual. És van egy ilyen dolog, hogyha az emberek találnak egy közös ellenséget, akkor nagyon jó barátok tudnak lenni. But somehow if we, as humans, if we find a common enemy, then we can become really good friends. Szóval látod azt, hogy nem csak a szeretet tud összetartani egy kapcsolatot, a közös utálat is össze tud tartani valamit. So this tells us that it's not only love that can bind the relationship together, but the common hatred of someone else can also build a friendship. De azért ezen jó elgondolkodni, hogy ez milyen barátság már, nem? Amit a közös utálat tart össze. But it's worth considering what kind of a friendship it is if, you know, it's only built on the hatred of someone else. Szóval, ha valakivel ilyen kapcsolatban állsz, akkor gondolkozz el, azt szerintem, hogy az nem oké, nem jó. If you yourself have any friendships that are built like this or upon this, then perhaps consider whether it's a good one. Figyeljetek, ha van két ember, akiben amúgy semmi közös nincsen. Because if there are two people who have nothing in common. De rájönnek, hogy van egy közös ellenségük. But then they realize that they have a common enemy. És ez tartja őket össze, az gáz. And if this is that one thing that keeps them together, then that's not okay. És olyan érdekes, hogy ilyenkor az emberek olyan jó időt tudnak eltölteni együtt. And it's really interesting that at times like this, people tend to have a really good time together. Ó, gyere, utáljuk együtt azt a harmadikat. You know, let's just get together and hate on this third person. És keresztények is meg tudjuk ezt csinálni. And even as Christians, we can do this easily. És nagyszerű időt tudunk együtt tölteni, hogy valaki másról petykálunk. And we can spend a really good time just gossiping about someone else. És lehúzzuk azt a harmadik embert. And we just kind of bring this third person down.
vizsgáljuk meg a kapcsolatainkat. Ez csak arra figyelmeztet. But this is a warning for us to examine our friendships. Mert mi nem erre lettünk teremtve, hogy másokat leromboljunk. Because we have not been created to bring other people down. Mi Isten képmására vagyunk teremtve, és készen vannak a jó cselekedetek, amiben járni kell. But instead we have been created in the very image of God, and there are all these good works for us that are prepared for us to walk in. És ez nem az, hogy beszéljünk valakiről, és közben romboljuk. And a good work is not for us to speak about a third person in an evil way and destroy their lives. És én ezt úgy mondom nektek, hogy ebbe gyakorlott vagyok. And I say this from personal experience. Nekem igen, tapasztalatom is van, de gyakorlott Mocsi. Vagyok. Nem, tök jó. I have practice in this. Igen. Van egy barátom, tényleg igazi barátom. So I have a friend who is a real good friend. És ahogy megy az idő, egyre inkább az igazi barátommá válik. And the more time passes, we are becoming stronger friends. Akivel hajlamosak voltunk arra, hogy amikor volt valami közös, akit szíthattunk, akkor mi azt csináltuk. But we used to have this tendency at a time, if there was someone else that we could have hated on, then we spent some time doing that. És tudod, mi történik ilyenkor? Föltüzeljük egymást egyre inkább. And you know what happens during these times is that we really get like riled up and we rile each other up. Mert lehet, hogy így egyedül csak úgy morognék, de vele együtt, nagyon sok varra vagyunk képesek. Because perhaps if it was just I was just by myself, then you know I would just be kind of saying it to myself. But if it's the two of us, then we can really wind each other up. Életveszélyesek vagyunk együtt. So together we become really dangerous. És egyszer így megálltunk, hogy várjál. And then actually at one point we said, just stop. Mit művelünk mi? What are we doing here? Erre vagyunk hívva. Isten képmása ez, amit most csinálunk. Is this what we are called to? Is this the image of Christ? És jött egy változás a kapcsolatunkba, hogy elhatároztuk, hogy mi imádkozni fogunk mindig, amikor följön valami ilyen ügy. And there came a real shift in our relationship as we've made a decision to pray for these situations when it would have arisen. És most ebbe vagyunk nagyon jók. And now we're really good at this. Hogyha az egyik már így menne, hogy oké, jó van, szaladjunk tovább. If one of us, you know, kind of goes ahead and starts doing this. Akkor a másik azt mondja, nem, egy rövid imának bele kell férnie. Then the other person says, no, we need to stop for even just a short prayer. Nem jó, ha a kapcsolataid utálaton állnak. Because it's not good for your relationships to be standing on hatred. És nézd meg a kapcsolataidat, hogy mi folyik ott, amikor együtt vagy azzal az emberrel. So you should truly examine your relationships to see what happens when you spend time with that person. Azzal töltitek az időt, hogy valakit lehúztok, aki nincs ott? Do you spend time bringing other people down? Mert mi nem erre lettünk teremtve. This is not something that we were created for. Hanem arra lettünk teremtve, hogy fölépítsünk másokat. Instead we were created to build each other up. Álljatok bele ebbe, Isten képmásába. So as the image of Christ, this is what we should be busy doing. Ezeket az embereket itt a történetünkben a közös félelmük hozta össze. So these people here in our story were brought together by their mutual hatred. A félelem attól, hogy elveszítik a hatalmukat az emberek fölött. It was their mutual fear of losing control of the people. És nem tudják majd uralni őket, ha Jézus a vezető. And their fear of not being able to control the people if Jesus becomes the leader. És látod tényleg ezt a, hogy micsoda hízelgéssel jönnek, hogy mekkora hazugság. And you see this real like sweet talking kind of way that they approach Jesus here, which is all a lie. És ez a sátánnak egy óriási fegyvere. And this is such a great weapon in the hands of Satan. Hízelegnek, mert meg akarják ölni. They're flattering him because they want to kill him. És csak kizárójelben, a példabeszédek rengeteget beszél a hízelgő emberről. And just in brackets here, let me mention that Proverbs spends a lot of time speaking about flattery. És figyelmeztet arra, hogyha valaki hízeleg neked, akkor állj meg egy pillanatra, és az a semmi baj nincs. And it warns us that if somebody is sweet-talking you or flattering you, then you should take a second and stop. Mert lehet, hogy csak rombolni akar, meg ki akar használni. Because perhaps you should notice that that person just wants to use you or ruin you. Meg keressetek rá az archívumba. A Biblia órára tök jó, nemrég volt. So you can find it on our archives, on our website. Not long ago we had a whole talk about this in Proverbs. So itt is látod, tanító, tudjuk, hogy igazat mondasz mindig. Igen, akkor miért nem engedelmeskedtek neki?
So they come to him and they say, "Oh, teacher, we know that you always tell the truth and that you're always right." And Jesus is like, "Okay, if you know it, then why don't you obey me?" De a kérdés az igazán így hangzik, amit föltettek neki. But the actual question that they pose to Jesus goes the following way. Engedi-e Isten törvénye, hogy adót fizessünk a rómaiaknak? So is it lawful by God's standard to pay taxes to Caesar? Adóról van szó. So we are talking about taxes here. Lehet, hogy ez egy üzenet neked ma reggel, ha nem csíped az adókat. Perhaps this is your message this morning if you don't like paying your taxes. A zsidókat zavarták az adók. The Jewish nation were really bothered by paying taxes. Elmondom, hogy miért. And let me tell you why. Azért, mert csak a császárnak a dénáriát használhatták az adózásra. It's because they could only use the currency of the Caesar to pay the taxes. Szóval a farizeusoknak ez egy vallási ügy volt egyébként. So for the Pharisees this became a very religious issue. Mert Róma, Heródes, aki elveszi Dávidnak a trónját tőlünk. Because the Roman Empire and at the head of it Herod was the one who had taken away the throne of King David. Hallottátok már a zelóta kifejezést, a zelótákat? Have you ever heard this phrase, the zealots, or who they are? Jézus egyik tanítványa zelóta volt. One of the disciples of Jesus was a zealot himself. Vallási fanatikusok voltak. Which means that they were these religious fanatics. Őnekik az egyik törvényük az volt, hogy ők nem fizetik ki az adókat Rómának. So these fanatical believers, one of their stance was that they would never pay taxes to Rome. Azért, mert ha fizettél Rómának, elismerted a hatalmát, mert használtad a pénzét. Because they believed by paying taxes to Rome, you acknowledged their authority over you by using their very coin. Aztán van itt még egy érdekes dolog. And there's another interesting thing here. Képzeljétek el, hogy a zsidók soha senkinek nem fizettek adót Krisztus után 6. Ig. So up until this year 6 BC, no, AD. Krisztus után 6. After Christ. Tök jó. Nagyon jó. The Jewish nation had never paid taxes to anyone up until that point. Aztán Róma jött és leigázta őket. And then the Roman Empire came and took control of them. És Judea a római provincia lett, onnantól fizetnek adót. And Judea became a Roman province, and it was only from that point that they started paying taxes. Volt földadó, ami minden terményüknek a 10%-a volt. So they had taxes on their fields, which meant that they had to give 10% of all their crops. Jövedelemadó. They had income tax. Képzeljétek, csak 1% volt. Which was only 1% at the time. De ők fizettek olyan adót, ha volt fejed, akkor kellett fizetned, tehát fejadó is volt. Fejed? Fejed, volt egy fejed. Fejadónak hívták. Okay, so there was a... Ennyi, ha létezel, akkor fizetned kell. There was a tax... Csak viccesen próbáltam. Bocsi, elrontottam. Vagy nem vagyok vicces. De az vagy. So there was a... So they had to pay taxes basically for... If they were alive, basically. Nem, mostanában nem mennek ezek a dolgok, csak mondom, hogy teljesen. Szóval, igen. Ami egy dénár volt egy évben. So they had to pay one coin if they were alive for one coin a year. Szóval ez a dolog a zsidók szemében azt mutatta, hogy ha fizeted az adót, alá vagy rendelve a császárnak. So all of these things in the eyes of the Jewish nation, paying taxes meant subordination to the authority of the Roman Empire. Szóval utálták ezt. So they hated this. Kivéve a Herodes pártiak. Except the Herodians. Őnekik ez egy politikai dolog volt, és ők nagyon is támogatták, hogy úgy gondolták, hogy ez a nemzet felemelkedése. Because they made a political thing out of this, and they thought if they did this, then it would mean the rising up of the nation. Szóval, hogyha Jézus azt mondja, hogy igen, fizessetek adók, akkor a zsidók, a zsidó közvélemény utálja meg. So if Jesus answered their question by saying yes, so that you should pay taxes, it means that the Jewish people would hate him. Ha meg azt mondja, hogy ne, akkor meg a rómaiak ugranak rá, és azonnal letartóztatják. And if he answers by saying no, then the Romans would capture him straight away. Szóval látod ezt a megdöbbentő, kitalált összeesküvést. So you see this amazing conspiracy that they had come up with against him. Nézzük, Jézus mit kezd vele. But let's see what Jesus responds then. Ő pedig ismerve a képmutatásukat, ezt mondta nekik, mit ki kísértetek engem. Hozzatok nekem egy dénárt, hogy megnézzem. Hoztak egyet, és akkor Jézus megkérdezte, ki ez a kép és a felirat? Ők pedig így feleltek, a császáré. But knowing their hypocrisy, Jesus said to them, why put me to the test? Bring me a denarius and let me look at it. And they brought him one.
And he said to them, whose likeness and inscription is this? And they said to him, Caesar's. Nagyon bírom, hogy Jézusnál nem volt egy dénár se. I really like that Jesus didn't even have one coin on him. Biztos van a zsebedbe egy 5 forintos, nem? I'm almost certain that each and every one of us has at least one coin here in their pockets. Vagy a százas a bevásárláshoz mindenképpen. Or you have, you know, 100 foreign coin for your shopping basket or cart. Jézusnál nem volt pénz. But Jesus didn't have even a single coin. Kér egyet, hogy megmutathassa, amit mondani akar. So he asks for one to be able to say what he wants to say. És azon a pénzen, amit Jézusnak adtak, Tiberiás császárnak a feje volt. And on that coin that he was given, the image was of Tiberius, who was the Caesar at the time. És az volt ráírva erre az érmére. And the inscription around his image was, hogy az isteni Augustusnak a fia. That he is the son of the divine Augustus. És a másik oldalán pedig azt írta, a főpap. And on the flip side of it, it said that he was the high priest. Micsoda istenkáromlás, mi? Which is such a way of speaking against God. Ezek az emberek istenként tiszteltették magukat egyébként. Because these people, the Caesars, they made people worship them as if they were gods. És ez az érme, amit Jézus kapott, ez a Cézáré volt. Tehát ezt ő nyomatta, ez az ő pénze volt. So this coin that Jesus was given belonged to Caesar. He was the one who had made it, he had created it, and it was his face on it. 17. vers. Verse 17. Ekkor Jézus ezt mondta neki, adjátok nekik, adjátok meg a császárnak, ami a császáré. Itt megállok. Jesus said to them, render to Caesar the things that are Caesar's. Jézus pontosan tudta, hogy mi folyik itt, hogy mekkora képmutatás ez az egész. So Jesus knew exactly what was happening here and all the hypocrisy that they were showcasing. És a következőt mondja nekik, így szól, szóról szóra. And so he says the following thing here. Adjátok meg a császárnak azokat a dolgokat, amik a császárhoz tartoznak. He says, give to Caesar the things that are Caesar's. Szóval igazán adjátok vissza neki, ami az övé. Ez hozzá tartozik. So literally, he says, give back what is his. Give it back because it belongs to him. És igaz, az adó, az tartozás volt, azért, mert használták a pénzét, meg volt egy csomó dolog, amit a rómaiak csináltak a városukban. And so in this sense, paying taxes was a debt that they owed in return for the usage of the coins and, you know, every other benefits that they enjoyed in the cities. Adjátok vissza a császárnak. So Jesus says, mit adtak nekünk a rómaiak, mi? Give it back to Caesar because it belongs to him. Adjátok vissza, ez hozzátartozik. This is part of the whole thing, is that you have to give it back. És teljesen mindegy, hogy jó fej a császár, vagy rossz fej a császár, adjátok vissza neki. And it doesn't matter whether the Caesar is a good guy or a bad guy, you have to give it back to him. És mindegy, hogy kinek képzeli magát. And it doesn't matter who he thinks he is. Ez a kötelesség. This is our responsibility. És hadd álljak meg egy pillanatra itt. And let me just take a second here. Mi is kihasználjuk a kormányunkat, a dolgokat. Because itt az egész országban. As a whole, as a country, we enjoy the benefits of our government. Vannak előnyei ennek a dolognak. And so yes, there are benefits to this thing. Szóval mi is kötelesek vagyunk alávetni magunkat ennek az uralomnak. Which means that we are also to submit ourselves to their authority. Mindaddig, amíg ezek nem mennek Isten ellen. Until the point where it goes against the law of God. Egyszerűen Jézus azt mondta, fizesd az adódat, ami ki van vetve rád. So plainly speaking, what Jesus is saying here is that you should pay the taxes that you are due. Pál apostol meg is ismétli ezt a gyülekezeteknek, az új szövetségben ott van. And the apostle Paul also reiterates this, he repeats this in the New Testament. Hadd olvassam fel nektek, mert sokkal többet mond Pál. And let me just read this passage to you because he goes into a bit more detail here. Szerintem nagyon értékes hozzáállást mutat meg nekünk. And I think it's a very valuable kind of a mindset that he is showing here. Róma 13:1-től. So we read in Romans 13 from verse 1. Minden lélek engedelmeskedjék a felettes hatalmaknak, mert nincs hatalom mástól, mint Istentől, ami hatalom pedig van, az az Istentől rendeltetett. Aki tehát ellene szegül a hatalomnak, az az Isten rendelésének áll ellen. Akik pedig ellenállnak, azok ítéletet vonnak magukra. Mert a jó cselekedet miatt nem kell félni az előjáróktól, hanem csak a rossz miatt. Azt akarod, hogy ne kelljen félned a hatalomtól?
tedd a jót, és dicséretet kapsz tőle. Mert Isten szolgálja az a te javadra. Ha azonban a rosszat teszed, akkor félj, mert nem ok nélkül viseli a kardot. Hiszen ő Isten szolgálja, aki az ő haragját hajtja végre azon, aki a rosszat teszi. Let every person be subject to the governing authorities, for there is no authority except from God, and those that exist have been instituted by God. Therefore, whoever resists the authorities resists what God has appointed, and those who resist will incur judgment. For rulers are not a terror to good conduct, but to bad. Would you have no fear of the one who is in authority? Then do what is good, and you will receive his approval, for he is God's servant for your good. But if you do wrong, be afraid, for he does not bear the sword in vain. For he is the servant of God, an avenger who carries out God's wrath on the wrongdoer. Ezért tehát engedelmeskedni kell, nem csak a harag miatt, hanem a lelki ismeret miatt is. Hiszen adót is azért fizettek, mert ők Isten szolgái, akik éppen ebben a szolgálatban fáradoznak. Adjátok meg mindenkinek, amivel tartoztok, akinek az adóval, annak az adót, akinek a vámmal, annak a vámot, akinek a félelemmel, annak a félelmet, akinek pedig a tisztelettel, a tiszteletet. Senkinek se tartozzatok semmivel, csak azzal, hogy egymást szeressétek, mert aki a másikat szereti, betöltötte a törvényt. Therefore, one must be in subjection, not only to avoid God's wrath, but also for the sake of conscience. For because of this, you also pay taxes, for the authorities are ministers of God, attending to this very thing. Pay to all what is owed to them, taxes to whom taxes are owed, revenue to whom revenue is owed, respect to whom respect is owed, and honor to whom honor is owed. Owe no one anything except to love each other, for the one who loves another has fulfilled the law. Sőt, azt is olvasod, csak már nem írtam ide, hogy imádkozzunk az államfőkért, arra hív minket az új szövetség. And another thing that the New Testament calls us to is to pray for our leaders in authority. És mindegy, hogy szerinted jó fej vagy rossz fej. Regardless of whether you think that they are good guys or bad guys. Mindegy, hogy szerinted kinek képzeli magát. And it doesn't matter who they think they are. Attól függetlenül, hogy ki van hatalmon. And regardless of who is in authority, Jézus arra hív minket, hogy imádkozzunk értük. Jesus is clearly calling us to pray for them. Ez az új teremtésnek a tulajdonsága kell, hogy legyen. And this has to be a characteristic of our new life in Christ. Hogy menjünk és imádkozzunk az állami vezetőkért. That we would go and pray for our governing body. És látod, a Biblia szerint ezzel tartozunk. Az állam felé. And according to the Bible, we owe this to the government. Szóval mi is föl vagyunk hívva, hogy adjuk vissza a tartozásunkat, adjuk oda, amivel tartozunk az államnak, amivel az állam, érted? Értem. Értitek? Nem mondom el még egyszer. So this is also a calling for us to give back our debt in terms of taxes and everything else that we owe because of the benefits that we enjoy from the government. Tök jó. Az angoloknak legalább jó volt. De Jézus nem állt meg itt. Pál se állt meg ott. Jézus se állt meg. But Paul doesn't stop here, and neither did Jesus. Azt mondja Jézus a 17. versben. Jesus says the following at the end of verse 17. És az Istennek, ami az Istené. And give to God the things that are God's. És igen elcsodálkoztak rajta. And they marveled at him. Na, ez sokkal fontosabb. And this is what's much more important. Hogy ebben ne legyen hiányunk, hogy Istennek odaadjuk, ami hozzá tartozik. That this is something that we wouldn't fall short of, giving everything back that is God's. Ugye az érmén a császárnak az arcát láttad, arcképét. So on the coin we saw the face or the inscription of the Caesar. Az volt rábélyegezve. That was stamped onto the coin. Rajtunk Istennek a képmása van. And on us you see the image of God. És arra vagyunk hívva, hogy adjuk oda Istennek, ami az Istené. And we are called to give to God what is God's.
1 Mózes 1:27. In Genesis 1 verse 27. Megteremtette Isten az embert a maga képmására, Isten képmására teremtette, férfiúvá és nővé teremtette őket. God created man in his own image, in the image of God he created him, male and female he created them. Isten képmására vagy teremtve. So you have been created in the image of God. Nem biztos, hogy ezt gondoltad ma reggel, amikor tükörben néztél, nem? Perhaps this morning when you looked in the mirror, you didn't, this was not your first thought. Vagy van, aki ezt gondolja. Or there might be some who do think Isten this. Isten képmása. I am the image of God. De igazából ez van, Isten képmására lettünk teremtve. But this is the truth, is that we have been created in his image. Az életünkön, a lelkünkön ott van Istennek a képmása. And so on our soul, on our life, is the imprint of Christ. Arra vagy hívva, hogy add vissza Istennek, ami Istenhez tartozik. And so you are called to give back to God what belongs to him. Add át neki nap mint nap azt, ami Istenhez tartozik. Fizesd meg ezt az adónemet. And to surrender to him, give back to him that what belongs to him, that you would pay your taxes this way. És ne lázadj ez ellen. And that you wouldn't rebel against this. Egy apró érdekesség. And just something interesting here. Emlékeztek, említettem, hogy a zsidók nem fizettek adót Krisztus után 6-ig senkinek. So remember I mentioned that the Jews hadn't been paying taxes to anyone until recently. Miért? Why? És miért kellett utána fizetniük? And then why did they have to start paying after? Azért kellett adót fizetniük, mert nem gondolkodtak azon első körben, hogy Istennek adják minden nap magukat. They started, or they had to pay taxes because they didn't consider them that it was their necessity to surrender to God every single day. És Isten megengedte, hogy a rómaiak leigázzák őket emiatt. And so God allowed the Roman Empire to come and take control of them. És Jézus arra hívta őket, hogy gyertek vissza, adjátok vissza Istennek, ami az Istené. And then God called them back to himself, and he said, give to God what is God's. Hogyha ők odaadják magukat Istennek úgy, ahogy kell, akkor ők soha nem kerültek volna a római uralom alá. If they had surrendered to God the way that they should have from the beginning, then they wouldn't have ended up being under Roman authority. Mi is arra vagyunk hívva, hogy adjuk oda magunkat Istennek. Ez legyen a legfontosabb. And we are also called to give ourselves completely over to God. És remélem ezt érteni fogjátok, vagy jól érteni. And I hope that you will understand this well. Sok helyen fizetünk olyan adókat, amit nem kellene, és most nem az anyagiakra gondolok. That we pay our taxes in many different ways in our life, in places where we shouldn't, and not just financially speaking. A bűnünk miatt. Because of our sin. Azért, mert nem első helyen van Isten. Because God is not in the first place in our life. És látod ezeket az embereket, hogy csodálkoztak, de nem változtak. És itt az utolsó gondolatom. And you see these people that they were marveling at Jesus, but still they didn't change any. Hanem Jézus bölcs válaszát teljesen kicsavarták. And instead of changing, they twisted Jesus's wise response. Képzeljétek el, Lukács 23, majd később megnézitek. And you can look this up later in Luke chapter 23. Jézust egyenesen azzal vádolták, hogy ő azt mondta, hogy nem szabad adót fizetni a császárnak. They twisted his answer so much that they were accusing Jesus of saying that people should not pay taxes to the Caesar. Pedig teljesen az ellenkezőjét mondta, nem? Even though clearly Jesus is saying the very opposite here. Mindenkinek tiszta ez? Is this clear to you? Ők pedig bevádolják azzal, hogy Jézus azt mondta, hogy ne fizessünk adót a császárnak. And still they are bringing this up against him as an accusation that Jesus said at some point that we shouldn't pay taxes to Caesar. Tudjátok, a keserű, kemény embereknek tök mindegy, hogy mit mondasz. If you are speaking to a bitter and twisted person, it doesn't even matter what you're saying. Azt fogják meghallani, amit akarnak, és kiforgatják az igazságaidat. Because they will only hear what they want to hear, and they will always twist your words. És ha ez van veled is, akkor kérlek, hadd bátorítsalak ma. And if this is happening to you, then let me encourage you this morning. Maradj meg az igazság mellett. To stand firm in the truth. Látod, Jézussal is ez történt. Because Jesus went through similar things. És ebben a történetben mit látunk? And what do we see in this story? Az, hogy Isten megdicsőült benne. What we see is that Jesus
our God was glorified through this. Isten ellenségei meg elbuktak. And the enemies of God failed. Még a császár is jól érezhette volna magát, ha ott van. And even the Caesar could have had a good time if he had been there. Nem kell mindig győzni. So you don't always have to win. Csak hagyd Istenre. But just instead allow God to do this and allow him to do it. Szerintem ez egy fontos igazság. I think this is an important truth. Érdemes rajta gondolkoznunk. And something worth pondering. De mielőtt imádkoznánk és lezárnánk az órát, szeretnék veletek valamit megosztani. But just before we come to close the service, I want to share something with you. Amikor azon gondolkodtam, amit most el fogok mondani, érdekes dolgok jutottak eszembe. So just as I was considering what I'm about to tell you, I was all these interesting thoughts came to my mind. Képzeljétek el, hogy úgy néz ki, hogy Isten 5-6 évente csinál valami nagy dolgot így az életembe. So it seems like there is a pattern in my life where every 5 or 6 years God is doing életünkbe. Something. God is doing something good or God is doing a big change in our lives. És ahogy láttam, most vagyok 23-24 éve a lelkipásztori szolgálatban. And this is my 24th year being in ministry. Esztergomba kezdtem, ugye? I started my ministry in Esztergom. És akkor utána Tatabányára költöztünk. And then we moved to Tatabánya after that. Képzeljétek el, hogy 13 éve vagyok már itt veletek, vagy velünk. And it's been 13 years that I've been here a part of this church now. És 6 éve februárban volt, hogy átvettem a vezetését. And it was 6 years ago this past February that I had taken up the leadership of the church. Így látom Istennek a kezét, hogy mindig csinál valamit. So I really see the hand of God at work. És a 23-as évnek a végén elkezdtem imádkozni, meg keresni az Urat. And at the end of last year, in 2023, I really started to pray and seek the Lord. És amit mutatott nekem az, hogy még jó néhány éven van itt a budapesti Golgotában. And what he had clearly revealed to me is that I still have a few years here as lead pastor in this church. Hülyeskedett csak, így húzta a szemét, de hülyeskedett. Tudom, hogy szükséged van rám. Szóval, hogy van itt még sok időm. So I still have some time here in this church. De arra mutatott rá az Úr, hogy adjam át jobban neki a vezetést, és keressem az ő időzítését, hogy ő mikor és hogyan akarja ezt. But what he has also revealed to me is that I should surrender my life to him a little bit better or more, and to seek his guidance and timing in terms of this. Hogy lássam az ő akaratát a következő időszakra. That I might see his will for this next period of time. Szóval a januárom az már azzal telt, hogy azért imádkoztam, hogy ez mit jelent számomra. So my January, I spent the whole January praying about what this would mean to me. És Isten megmutatta, hogy az lesz a dolgom, hogy a következő generációt erősítsem és bátorítsam. And God has really showed me that my task, my next task will be to strengthen and to bring up the next generation. Akik itt vannak a gyülekezetben már úgy megmutatkoztak, de bátorításra van szükségük, meg megerősítésre. So the next generation of the leadership of the church who are here already present in the church, but they still need strengthening and help. And edification. Szóval úgy éreztem, ha ez így van, és Isten egy ilyen feladatot ad, akkor nekem szükségem van egy szünetre, megállásra. And so I felt like if this is truly my task and my next big thing to do for the next while, then I need to take a little break first. Képzeljétek el, mondom, 24 éve léptem bele a lelkipásztori szolgálatba. So it was 24 years ago that I had stepped into ministry. Szünet nélkül ezt csinálom. And I had been doing this without a break. 4 gyülekezetet vezettem. I had led 4 different churches. És ez a harmadik város, ahol lakunk. And this is the third city that we have been staying at. Szóval a következő időszak előtt úgy éreztem, hogy nekem akkor meg kell állnom egy kicsit. So before this next period of time and task ahead of me, I felt like I need a break. Szóval a hét estén, amikor itt voltunk és minden este imádkoztunk, meg dicsőítettünk. So during our 7 nights event, when there were services every single night of the week and we were here worshiping the Lord. Ez a dolog így megerősödött bennem, hogy ez Isten akarata. This thought really solidified in me that this is the will of God for me. Még azon a héten beszéltem az országos vezetőkkel is, akik velem együtt dolgoznak. And I spoke to the leadership of our wider Golgotha churches around the country.
És ők is bátorítottak, hogy ez egy jó lépés, egy Istentől való lépés. And they've also encouraged me that this is a good step forward and one that comes from God. Szóval arra döntésre jutottam el, hogy szeretnék megállni egy fél évre így a lelki szolgálatból. So I have made a decision to take a step back and to take a break really from any sort of spiritual ministry for half a year. Szóval visszalépni ebből fél évre teljesen. So to step away from it completely for 6 months. Beszéltem amerikai pásztorokat is, ismeritek őket, akik a barátaim, meg a mentoraim. I have spoken to some of my friends and other ministers from the States that you might know as well. És ők is nagyon bátorítottak, hogy ez az Úrtól való jó lépés, hogy menjek és tegyem meg. And they have also encouraged me that this is a good step and probably a step from God that I should do. És beszéltem a gyülekezet véneivel is. I spoke to the elders of the church. Először egyenként, aztán együtt is. I spoke to them each individually first and then together as a group. És mindegyikőjük, mindenki teljes mértékig támogatja ezt a dolgot. And every one of them agree and support me in this. Lelkileg is és anyagilag is. Both spiritually speaking and financially. Szóval kértem őket, hogy hadd lépjek vissza a vezetésből fél évre. So I asked there that they would release me from the leadership for half a year. Nekik annyi kérésük volt, hogy menjek minél hamarabb és jöjjek minél hamarabb vissza. And their only request was that I would go as soon as possible so that I could come back as soon as possible. Azzal a kiegészítéssel, hogyha úgy van, hogy így úgy érzem, hogy a fél év nem elég, akkor egy picit még hozzácsaphatunk. With the only addition, they suggested that if at the end of the 6 months I feel like I still need some more time off, then I can take some additional time. De amit most látok, és ami most fog történni, hogy ebben az évben április 8-ától, az egy hétfői nap. But so for what is actually going to happen is that from the 8th, Monday the 8th of April, októbernek a második hetéig, probably until the second week of October, szünetet fogok tartani a gyülekezeti munkámban, nem fogom vezetni a gyülekezetet. I will take a complete break from the leadership of the church. És nem fogok végezni lelki munkát. I will not do any sort of ministry work. És sőt, teljesen lekapcsolódom a gyülekezetről ebbe az időbe. And during this time I will completely disconnect from the church. Az e-mailjeimet is más fogja kezelni, nem én. Somebody else is going to monitor my emails. Sőt, másik telefonszámom is lesz, hogy ne tudjanak elérni. And I might even get a new phone number, ne nevessetek, ez nem lehet máshogy. I'll get a new phone number so people won't be able to reach me. És olyan emberek fogják csak tudni, akinek tényleg tudni kell. And it will only be known to a few people who really need to know it. Amit erről az időszakról szeretném, hogy tudjatok, mert akarom kérni, hogy imádkozzatok értem. And one thing that I really want you to know about this time period, because I also want to ask for your prayer in ebben this. A fél évben nekem lesz egy mentorom, aki végigvisz ezen a fél éven engem. So during this half a year, I will have a mentor who will guide me through this break. És tényleg arra szeretném adni ezt az időt, hogy keressem az Urat. And I really want to commit this time to seeking the Lord. Hogy olvassak, hogy tanuljak, hogy imába legyek. That I would be able to read and to learn and to spend time in prayer. Hogy lássam, hogy mi a következő időszak, hogy mi az, amit tennem kell. That I might clearly see the next period ahead of me and that what I need to do. És persze pihenni is fogok, mert szükségem van rá, meg kell állni pihenni. And of course I will take some time to rest because I need time to take off and relax. És úgy döntöttem, hogy el fogok járni egy lelki gondozóhoz is rendszeresen ebben az időben. And so I have decided that during this period I will also see a spiritual counselor. Más gyülekezetbe fogunk járni ez alatt az idő alatt. And we will attend a different church during this time. Ahol nem ismernek annyira. And where we are not so where not so many people know us. És ebben mondjuk annyi engedmény lesz, azt így jó, ha tudjátok. But one thing that it's good for you to know is a little allowance in this. Hogy a feleségem a főszervezője, meg a tanítója a női konferenciának. Is that my wife is the main organizer and main speaker of the ladies weekend away. Szóval ő ezt végig fogja vinni, meg fogja csinálni. So she's still staying on top of that and she's continuing to do that work. Illetve gyerekeimet néha látni fogjátok fölbukkanni a szolgálatban. And you might see my children around as they do their ministry here in the church. De alapvetően erre az időszakra én teljesen visszalépek. But during this time I will be completely stepping away. A gyülekezetnek a vezetését ezt a vénekre bíztam, és ők ezt elvállalták. I have entrusted the leadership of the church to the elders, which they have accepted.
Ezen belül is van egy négyes csapat, akik rendszeresen össze fognak ülni hetente a gyüli ügyeivel, imádkozni és dönteni. And even within the group of elders, there are four main leaders who will get together weekly to discuss and to pray for the things or issues of the church. Ismeritek a bölcs Mark Zemanomat. So you know why the wise Mark Zeman. Horváth Zolit. Horváth Zoli. Hellinger Andris. Andris Hellinger. És a Kaproncai Balut. És Balú Kaproncai. Imádkozz. Így értük is. So pray for these people as well. Ami nagyon fontos, nem azért megyek el szünetre, mert kiégtem. So what's really important to underline here. Ezt így látjátok, ugye? I'm not going on a break because I am experiencing a burnout, as you can see. Nem azért megyek el, mert valami bűn van az életemben és a vezetőség félreállít. I'm not going away because of a specific sin that I am being reprimanded for by the leadership or the elders. Azért megyek el, mert Isten ebbe így vezetett, hogy menjek el. I am stepping back because God has led me to take a break. És hála Istennek egy olyan csapat áll mögöttem, aki támogat, mind a munkatársi csapat, mind a vének. And thankfully I have a whole team behind me, the staff and the elders alike that are very supportive in all of this. Szóval, ami még előttünk áll, ebben az évben egyébként sok amerikai pásztor jön majd, akinek köze volt a gyülihez. So during this time we will have a lot of a number of visiting ministers from the states that had something to do with the church. Talán ismeritek őket, Brian Brotherson, aki a Costa Mesa-nak a pásztora. You might know Brian Brotherson, who's the minister of Costa Mesa. Armando Garcia, aki jött már nekünk egy jó pár konferencián tanítani. You might remember Armando Garcia, who has been here for different conferences. De talán ismerős a Phil Metzgernek a neve is. You might remember Phil Metzger. És Lloyd Pooley. And Lloyd Pooley. Sorolhatnám. And so on. Szóval írtunk nekik, és sokan már vissza is jeleztek, hogy jönnek majd és tanítanak. So we have contacted a number of them, and a lot of them already accepted an invitation. De úgy általában a gyülekezetünk vénei fognak tanítani majd. But so in general, during this time, it will be the elders of the church who will be teaching you. És segítségül hívjuk így az országból a pásztorokat is, hogy jöjjenek, néha ugorjanak be. And we've also invited other leaders of different churches from around the country. Szóval szerintem ez egy izgalmas időszak lesz a gyülekezetnek és nekem is. So I actually think that this will be a very exciting time for the life of the church and for myself. Sőt, as well. Azt gondolom, hogy egy felfrissülés lesz a gyülekezetünknek és nekem is. And I believe it will be a time of refreshing for both you and for me. Még majdnem egy hónapig itt leszek. So I still have the best part of a month that I stay here. Ha van kérdésetek, akkor föltehetitek és elérhető leszek. So I am available if you have any questions. De amúgy már arra szeretnélek kérni benneteket, ha gyülekezeti ügyekben jönnétek, akkor most már keressétek a véneket. But let me encourage you that if you are coming to me during this time with any sort of issues of the church or the congregation, I encourage you to instead take it to the elders. Mondom, legyen az bármi, most már azokat az embereket keressétek, akikről beszéltem. So whatever it may be, you should seek out these four people that I've mentioned. Azért, mert egyébként ők tudnak majd hosszabb távon foglalkozni a dolgokkal. Because they will be the ones dealing with these issues long term. Szóval, hogyha támogatni akartok, akkor feladat az az, hogy imádkozzatok értem, jó? So if you want to support me in this, your task is to pray for me. Mert fél év és jövök vissza. Because after this 6 months period, I will be back. És hiszem azt, hogy Istennek nagy dolgai vannak velem is, amit meg akar nekem mutatni. And I believe that God has great plans for me and my life and things that he wants to reveal to me. És tényleg hiszem azt, hogy ez gyümölcsöző lesz mindannyiunknak. And I truly believe that this will be a time of a fruit bearing for all of us. Szóval köszi a figyelmet. So thank you for your attention. Most imádkozunk, jó? And now let's pray together. Atyán, köszönjük neked ezt a mai napot. Father, we thank you so much for this day. És köszönjük azt, Istenem, hogy szóltál hozzánk. We thank you for speaking to us. Köszönjük azt, Uram, hogy az igéd az megvizsgál és átformál. Lord, we thank you that your word examines us and transforms us. És köszönjük, hogy vezetsz. And we thank you for your guidance. És szeretnénk imádkozni a húsvéti programokért most együtt. And Lord, all together we want to pray for our Easter ministries.
Imádkozunk, hogy áld meg a pénteket, a széder estét itt a Gyüliben. Lord, we want to ask that you would pray, that you would bless our Passover night on Uram, the Friday. Uram, azért imádkozunk, hogy a csilláron is lógjanak emberek. We pray, Lord, that this room would be full of people to the ceiling. És hozzál nem hívőket, akiknek szólni akarsz. And that people would be brought into this room who are non-believers that you want to reach. Imádkozunk barátokért, munkatársakért. Lord, családtagokért. We pray for our family members and colleagues and friends. Kérlek, hogy hozd ide őket. Lord, that you would bring them here. És imádkozunk, hogy térjenek meg. And we ask for their repentance. És imádkozunk a vasárnapért is. And Lord, we pray for the Easter Sunday as well. Atyám, add meg azoknak, akik gondolkoznak, hogy bemerítkezzenek-e. So if there are still some who are considering getting baptized, hogy merítkezzenek be. That they would be brave to be baptized. Hogy engedelmesek legyenek Jézusnak. That they would be obedient to Jesus in this. És áld meg azt a napot. And Lord, we ask for your blessing on that day. Ünnepelni fogjuk, hogy feltámadtál Jézus. As we celebrate your resurrection. Jézus nevében. In Jesus' name. Amen. Amen.